Férjek gyöngye. Tudom, hogy nem az ön gondja. Értem. Igen, igen. Ez aztán a Bálint napi meglepetés. Ott leszek. Hogyne, megértem. Igen, viszlát. Ne felejtsd el, szívem, hogy 6:30 a Le Petit bistróban vacsorázunk, és ha minden jól megy, a desszerttal lövetjük az alsó neműtben. Azt mondják, az remek hely. Figyelj csak, szívem. Én nem is tudom, hogy mondjam el. Tessék? Mit akarsz mondani? Le kell csak egy pár pingvint. Pingvint? Igen, a szállító beteg lett, és ezért nekem meg Deaconnek kell elvinnünk őket az Albany állatkertbe. Nem is érek vissza, csak nagyon későn. Tehát, ha jól értem, azért nem vacsorázol a feleségeddel Bálint napon, mert pingvint szállítasz? Ugye, hogy mekkora poén ez a helyzet? Hát, kösz a fuvart, barátom. Nincs mit, Arthur, érezze jól magát. Hé, várj csak, ha Evelyn nincs itt, én sem maradok. Nem bólét inni Nem jöttem. tudom megvárni. Miért nem? Ma Bálint nap van. Arra nem gondolt, hogy esetleg randin van? Hát ne akart, hogy erre válaszoljak. Keresse meg Evelint, úgyis ki kell mennem a mosdóba. Elnézést, merre van a férfi mosdó? Innen akar a mosdóba jutni? Nehéz lesz. Van alaprajz az épületről? Nincs. Majd én lerajzolom. Tudja mit, inkább hagyjuk. Azt mondtam, lerajzolom. Evelyn, meg kell mondjam, ez a ruha fantasztikus. Köszönöm. Megláttam, és meg kellett szereznem. Pont így éreztem, mikor először láttam meg magát. Arthur, mindig megnevetted. Igazán? Mit szólna, a sofőröm elvinne minket magához egy pohár finom borra? Már persze, ha tart otthon finom bort. Remek lenne, de tudja, a nővéremmel jöttem, és nem hagyhatom egyedül. Na szóval most itt van. Nem, dehogy is, itt van. Illetve... A fenébe, ez az én házam, hol egy másik papír? Spence, bemutatom neked Evelyn és egyedülálló nővérét, Bettit. Hello. Hello. Ez meg ki. Szia, Carrie! Szia, Holly. Itthon van a papád? Nincs. Miért? Úgy volt, hogy ma este sétálni viszed? Nem, de szakítottam a barátommal. Nem nagy ügy, közös megegyezés. Mindegy, szóval nem akartam otthon ülni, gondoltam, adok a papádnak egy ingyen menetet. Gondolom, most ingyen sétáról beszélsz. Igen. Jaj, nem, ebben szigorú elveim vannak. Hát, sajnos nincs szerencséd, a nyugdíjas klubban van. Van még valami más is? Nem. Ajjaj. Mondd, miért tejt engem minden pasi? Hiszen nálam lakhatnak, még pénzt is adok nekik. Tényleg, ahogy a nagykönyvben meg van írva. Majd jön valaki más? Nem jön. Lúzer vagyok. Dehogy vagy az? Csak egyszer találkoztam a pasiddal, de mondhatom, inkább ő a lúzer. Mi bajod volt kígyóval? Például az a tetkó a nyakán. Egy csomó embernek van tetkója. De nem kápszerező Snoopyval. Hadd kérdezzek valamit. Hova szoktál járni ismerkedni? Hát sokat járok Duffy bárjába, ingyen ihatok náluk, mert a bugyim és a melltartom ott lóg a falon. Ideje, hogy elkezdj olyan helyekre járni, ahol a nőkön van bugyi, és a pasik ezt nem bánják. Például? Oké, mondom. Nyílt egy remek új bár a 38. utcában, csomóan járnak oda a cégünktől. Szuperül hangzik. Szuper is, és isteni a málnás kozmopolitenjük. Biztos, hogy most is nagy buli van. Benne vagyok, menjünk! Jaj, nem úgy értettem, hogy velem. Persze, hiszem a Bálint nap van, biztosan van valami tervetek Dággal. Hát igen, éppen pingvint szállít Albanyba.
Megyek átöltözni. Rendben. Hol a fenében vagyunk? Gőzöm sincs. Azt mondtad, ez az út Albanyba visz. Azt mondtam, gyorsabban visz Albanyba. Gyorsabban is vitt volna, ha oda vezetne. Hát ez hihetetlen. Csak szeretnék hamar hazaérni, hogy a Bálint napból egy kicsit a nejemmel tölthessem. Jól van. A következő kijárat az Industrial Boulevard, azon visszajutunk az autópályára. Oké, rendben. Miért küldik át a pingvineket másik állatkertbe? Nem tudom. Talán sok volt a baj velük. Mire gondolsz, hogy halat loptak, vagy inzultálták az embereket? Hello! Hé, ez az! Mi? A kijárat! Nem tudok átmenni! Próbáld meg! Tudok! Jól vagy, haver? Igen. Azt hiszem. Jól van. Minden rendben. Minden rendben. Mi a franc volt ez? Szerintem szökött pingvinnek hangzik. Légy óvatos. Na jó, az egyik még a ketrecben van. Hol a haverja? Be az ajtó, gyorsan! Oké. Nem nagy ügy, csak vissza kell terelni a ketrecbe. Jó. Na menj. Én? Na ne, te mentél le az útról, csináld te! Én hozzá sem nyúlok, lehet, hogy mérgező. A pingvinek nem mérgezőek. Te gyáva kukac! Óvatosan! Ami most történt, az kettőnk közt marad. Rendben. Oké. Jó. Na és most? Van egy ötletem. Egy természetfilmből tudom, hogy a pingvinek félnek a rozmároktól. Érted? Szóval csak úgy kell csinálnod, mint egy rozmár. Akkor megijed és visszamegy a ketrecbe. Értem, szóval ketten pályázunk a rozmár szerepére, és én kapom meg. Hihetetlen! Nem jött be? Nem mond. Gyere, picim! Gyere a papához! Ez az. Hú, könnyebb volt, mint hittem. Hívd nyugodtan Dr. Doolittle-nek. Persze. Na jó, húzzunk innen. Oké. Most meg mi van? Zárva van. Az állatszállító furgonon nincsenek biztonsági zárak. Tartsa magánál a kulcsot. Anyám, borogas! Imádom ezt a helyet, és ez a koktél valami isteni. Oké, Holly, vegyél vissza egy kicsit. Bocs, én tölcséren át szoktam inni a koktélt. Holnap visszatérhetsz ehhez. De ma este megkeressük neked az igazit. Vagy legalább valakit, aki nem csalja ki a PIN kódodat. Jó, készen állok, mit csináljak? Jól van, tehát a legfontosabb, hogy maradj nagyon laza. Megvan, kinézel egy helyes pasit, és szemezni kezdesz. Rámosolyogsz, csak éppen hogy. És ahogy elmosolyodtál, rögtön el is fordulsz. Így tudni fogja, hogy tetszik neked, de mégis meghagyod neki az első lépést. Bocsi, csak mutattam valamit a barátnőmnek. Menj vissza az asztalodhoz, nyomás, menj már! Menj szépen! Jöhet a 2-es számú trükk. Ha beszélgetsz egy pasival, aki tetszik, szedj le valamit a válláról, ez megvadítja őket. Na és ha nincs semmi a pasi vállán?
az nem számít. Ó, már értem, mindent be kell vetni. Itt szedted fel Dagot is, ugye? Valahogy így. Kerry! Mr. Prusen, hello! Hogy maga itt? Ma van Bálint nap, így aztán Lady Vodkával töltöm az estét. Ő legalább nem csal meg az öcsémmel, amikor beugrik visszahozni a könyvet. Hát, akkor magukra hagyjuk önöket. Gyere, Oké. Harry, menjünk. Nem akar bemutatni a barátnőjének? Bocsánat, Mr. Prusen, ő Holly, a kutyasétáltatom. Holly, ő Mr. Prusen, a főnököm. Nagyon örülök, Holly, a kutyák sétáltatója. Én is nagyon örülök, Mr. Prusen. Kerry főnöke. Van valami a vállán? Nem, dehogy nincs ott semmi, nincs ott semmi. Hát akkor gondolom hétfőn találkozunk. Viszlát! Felszabadult egy box, jöjjenek, üljünk fel. Nem, erre igazán semmi szükség. Harry, Hollynak elfogyott az itala, hozna neki egy másikat, és én is kérnék még egy triplát jéggel. Köszönöm. Kösz. Szívesen. Arthur, válthatnánk egy pár szót? Most nem alkalmas. Most. Elnézést, Szívi, tartsa begyújtva a motort. Én most hazamegyek. Ugyan miért mennél haza éppen most? Bálint nap van, és az öletbe pottyantottam egy szuper kis nőt. Olyan vén, hogy a nagyanyám lehetne. Ő a te Mrs. Robinsonod. Hazamegyek. Ez életem nagy lehetősége, kérlek. Segíts nekem, fiam. Na jó, menjen. Minden rendben, Spencer? A legnagyobb rendben. Szóval, Arthurtól tudom, hogy ön szemész. Nem, Arthur hazudik. A közlekedési vállalatnál vagyok jegyárus. Tényleg? Az roppant érdekes lehet. Nem az, egész nap egy üvegkalitkában ülök. Képzelje, én is. A Midway moziban vagyok jegyeladó. A Midwayben? Az egy klasszfülke. Van rajta fényvisszaverés gátló réteg? Nincs, pedig már annyiszor kértem a főnököt. Meg fogja változtatni az életét. Az egy olyan dolog, hogy... Segítség! Csapdába estünk, hideg van és pingvin van nálunk! Elég a segítség, nem kell hallaniuk az egész sztorit. Én úgy kiáltok segítségért, ahogy nekem tetszik, értve vagyok. Ez nem történt volna meg, ha az eredeti úti tervnél maradsz. Szóval az én hibám, miattad lettünk bezárva ide. Te mondtad, hogy csukjam be az ajtót? Nem gondoltam, hogy nem veszel észre egy bazinagy vörös jelzés tele villámokkal! Na, ezt piszkosul elszúrtuk. Tudod, mindig? Nagy vagyok. Erős vagyok, és eszem ágában sincs a Bálint napot egy teherautóban tölteni, állj félre! Szóval hivatásos kutyasétáltató. És miből áll a munkája? Hát, házhoz megyek, és elviszem sétálni mások kutyáját. Elképesztő. Tessék, egy extra vékonyra szelt tonhal és egy kis finomság a kutyasétáltatónak. Ugye, megbocsát egy pillanatra? Hogyne. Hova? Tudja, hogy van, az italt nem vesszük, csak béreljük. Fantasztikus lány. Hihetetlen, hogy nem mutatta be nekem korábban. Figyeljen csak, jövő héten Londonba megyek. Vajon lefeküdne velem, ha elvinném magammal? Szerintem ahhoz elég a külvárosig elvinnie. Mr. Prusen, lehetek őszinte önnel? Persze. Nem hiszem, hogy Holly önnek való lány lenne. De vonzódunk egymáshoz. Látta, hogy söpörte le a vállamról azt a valamit? Kész áramütés volt. Értem, persze, igen, de tudja, Hollynak vannak dolgai, amik... Hova akar kiukadni?
Hát elég vad természet. Látná csak a kutyákkal, ahogy felteszi rájuk a nyakörvet, aztán rángatja a pórázt, és üvöltözik velük. Folytassa! Erről még senkinek nem beszéltem, de néha akkor is úgy érzem, hogy kalitkában ülök elszigetelve a világtól. Mikor nem is a fülkéjében ül. Igen! Én is pontosan így éreztem egész életemben. Hogy kilóg a sorból? Igen. Magának van a legnagyobb kék szeme. Az egyik gyógyszerem miatt tágult ekkorára. Igazán szép. Lélekteli. Különleges ember maga Spencer Olcsin. Maga a különleges. Betty Guttenplan. Akkor meg minek hívott fel? Nem tudtam, hogy azt akarja. Hé, amit nem akar eladni, azt ne tegye a kirakatba. Gyere, Spence, ez itt erényfalva. Mi? Tűnjünk el innen. De én... Nem hallottad? Hát, azt hiszem, mennem kell. Hívjon fel. Hé, van még egy cigije? Ha? Ja, persze. Köszönöm. Van tüze? Elfben nem dohányzom csak. Pocsék este. Az. A kutyasétáltatón felszedi a főnökömet. Úgy tűnik, most már neki is dolgozom. Ha nem gyújtok rá, olyat teszek odabent, hogy magam is megbánom. Mi lenne, ha itt kint tenne olyat, amit megbán? Na jó, csak nyugi nagymenő. Én boldog házasságban élek. Na ja, ezért kezdett ki velem bálint nap estéjén. Hát igen, bevallom. Mindig magáról álmodtam, ahogy így a szemetesnél áll. Azt hiszi, jobb nálam csak, mert egy puccos bárból jött ki? A nők mindegyformák. Keres munkát, szállj le a hugomról, ne adogasd el a holmimat. Mondja, akarja, hogy összehozzam valakivel? Kezd kicsit hűvös lenni, he? Aha. Ki fogunk jutni innen, ugye? Hát igen, vagyis valaki majd erre jár. Kiszabadulunk. Megtalálnak. Nagy mentőakció lesz. Talán még filmet is csinálnak rólunk, mint a penszilvániai bányászokról. Az ő kiszabadításukhoz 4 kilométernyi sziklát kellett átfúrni hozzánk, elég lesz egy kulcs is. A nemzetőrségnél azt mondták, hogy a hipotermiát úgy lehet megelőzni, ha lehetőleg közelebb vagyunk egymáshoz. A testhő miatt. Vagyis öleljelek át? Hát igen. Persze. Csak ha élni akarunk. Ne haragudj, hogy ilyen bajba kevertelek. Én is hibás vagyok. Ha bármi történne, szeretném, ha tudnád. Te vagy a legjobb barátom. Te is nekem. Tudod, ez fura, de nem is félek. Veled biztonságban vagyok. Kösz. Mit gondolsz, ez most mi volt? Szerintem beszélgetnek. Mikor elhoztuk őket, láttam, hogy egyikük lány, a másik fiú. Szerinted egy pár? Igen, és külön töltik a Bálint napot. Szomorú. Lássuk, mi van itt.
A lány neve Chloe. Azt írták... Karamell. Hát barátom, mostantól Csődör a neved. Nézd, a lány megy át a sráchoz. Chloe, te rossz kislány. Na hát, vadul szeretik. Te, ezek verekednek. Jézusom, szedjük ki magam gyorsan! Mi folyik ebben a teherautóban? Mintha a pingvinek verekednének. Hívjunk segítséget. Magyar szöveg Szojka László, hangmérnök Salgai Róbert, gyártásvezető Dersi Kovács Éva, szinkronrendező Zentai Mária. A szinkron az SDI Média megbízásából készült.